Légutas kísérő vagyok az Egyesült Arab Emírségekben, és ma együtt elmegyünk szafarizni. Ezt a szafarit az unokatesómmal meg az egyik barátnőnkkel csináltuk. Egyébként ez a nap úgy kezdődött, hogy mi el akartunk menni egy sós tóhoz, és tudjátok, hol jutottunk ki? Egy börtönbe. Vagy egy börtönnél. Nem tudom, hogy miért, de kávé oda vitt a börtönhöz, ahol kávé semmi sem volt, csak egy börtön, meg egy-két ház, de szerencsére gyorsan eljutottunk onnan. A híres sóstót nem láttam, de egy börtönt láttam, úgyhogy vicces volt. Olyan szerencsések voltunk, mert egyébként egy kis csoportos szafari túrát vettünk, de azok, akik megvették, azok lemondták, úgyhogy csak mi 3 plusz a vezető volt. Úgyhogy a vezető eljött értünk, és én, mivel mindig félek, kérdeztem tőle annyi kérdés, csak hogy tudjam, hogy nem elrabol minket. Meg mindenkinek egyébként elküldtem, hogy hol vagyok, úgyhogy mindenki tudta nézni, hogy hol vagyok épp a sivatagban, és van internet a sivatagban.